akkor arra kérlek benneteket, hogy nyissátok ki a lelketeket és a szíveteket, hallgassátok Wagner zenéjét és Bársony István gyönyörű sorait. Vadásznak lenni nagy öröm, kimondhatatlan gyönyörűség. Egyértelmű az egészséggel, a jó étvágyal, a mély álommal, a teletüdővel való lélegzéssel. Egyértelmű a lelki egyensúlyjal, bátorsággal, a férfias erővel. Az igaz vadász mind szereti a természetet, s aki ezt az Isten alkotta szépséget szereti, az rossz ember nem lehet. Minden baj, minden nyomorúság megsokszorozódik a testi gyöngeség és petyhütség által. És minden veszedelem csak fél akkora, ha elég erős hozzá az ember, akire rászakad. A test edzése az önérzet emelése, s aki vadász, igaz vadász, az csupa edzés, csupa önérzet. De igazi legyen, kitartó és fegyelmezett. Értse a dolgát, és ne süllyedjen arra a gyarló színvonalra, ahol a közönséges vadpusztítók vannak, akiknek mindenkor mellékes a hogyan, csak az a fő kérdés előttük, hogy mennyi. Akik tudnélik, nem abban lelik örömüket, hogy minél vadászosabban vadásszanak, hanem hogy minél bizonyosabb legyen számukra a pecsenye, ha mindjárt tilos is. Vadászni tudni kell. Ezt a tudást pedig nem adják ingyen. Temérdek fáradtság, rengeteg megfigyelés, és ezek alapján szerzett tapasztalat teszi az igazán jó vadászt. Ezért aztán valóságos áldás, ha van az embernek olyan vadász barátja, aki előre figyelmezteti sok mindenre, aki a maga tudását szép tanítások alapjában a kevésbé gyakorlott vadász emlékezetébe is szívesen bevési, aki maga teljesen megbízható, és így minden követője nyugodt lehet az iránt, hogyha neki szót fogad, nem vallja sem kárát, sem szégyenét. Bársony István.